vagyok, elsőprő tempóba szokott Cruzito boxolni, egy igazi fighter ökölvívó, viszont Roland tudja az ökölvívás csinyát, binyát, olimpiát megjárt, kvalifikációt szerzett, olimpiai kvalifikációt szerzett versenyző, nagy csatákon van túl már ő is. Igen, komoly rutin van mögötte, Cruzito pedig megindul előre azonnal, hezitálás nélkül. És jönnek ezek a rövid horgok. Oda szögezi gyakorlatilag Gálost a kötélhez. Kérik Kovácsot, hogy testre is üssön. És itt a fedezékből néha visszaszúrt Gálos, de ennyi. Igen. És hajtja, űzi tovább Kovács Gálost. Ez megint egy szép találat volt fejre, megint jönnek az egyenesek is. Érdekes, hogy Gálos nem mozog innen el. Meglátjuk, le egy taktika része, engedi, hogy kiüsse magát. Már 3 menetnél ez veszélyes. Ez is igaz. Ennyi időt adni, ez a védekezés is ő belőle sok energiát vesz ki. A szép volt, megint átüti ezt a kettős fedezéket. Kovács. Ez mélyre ment. Nagyon szépen mozgott az ütés után Kovács balra. Gálos vissza. Kéri Kovácsot, hogy középen üsse szét ezt a kettős fedezéket, ha tudja. Megint elindul Kovács sorozata. Kemény Gálostól. Igen. Felütésekkel próbálkozik. És itt a menet vége. Hát feszülten figyeltük. Szerintem Cruzito nyilvánvaló oda ment és elkezdte csinálni a boxát, de Gálos erre számított. Látjuk, hogy tekintete tiszta. És a menet végén még határozottan vissza is dolgozott. Nem tudom. Megint jönnek ezek a szúrt jobbok. Igen. Kovácstól kérik ezeket a szűk ütéseket. Egyelőre sok minden nem változott. Igen. Még mindig ott a dinamika Kovács-Cruzito ütéseiben bőven. Gálos pedig várja a fedezék mögül, hogy mikor tud onnan megindítani valamit, de nagyon sokat vár, és közben nagyon sok ütés nyel be. Az kemény testre, közben Gálos kapott egyet fejre is. És Gálos oda teszi magát. felkínálja magát ütésre.
Nagyon sok ütést fogadott már Gálos, ez kétségtelen. Nagyon nehéz átütni ezt a fedezéket amúgy. De ezek mind eltalálják Gálost, ezek mind fárasztják. Igen. És veszik el az energiáját. Azt kell mondanom, Gálosban lehet, hogy most ennyi van. Nincs benne több arra képes, hogy kettős fedezékkel feltartóztassa kicsit Cruzittot, és abból néha visszaindít egy támadást. De nagyobb kárt nem tud tenni. Igen. Ez is szép volt megint. Igen. Most fölé lett egy picit Gálos, azonnal kapja vissza a kontrákat. Ez nagyon szép volt. Kéri Kovácstól, hogy lépjen Gálos mellé, és onnan indítsa meg ezeket a porgokat, vagy szűk csapottakat. Azt számolom, nagyjából minden 10. Kovács ütésre jön egy Gálos válasz. Igen. Körülbelül ez az arány. Hát igen, ez egy 18-as menet. Roland messze van a régi formájától. Harmadik menet következik. Kicsit mozog Gálos lába jobbra-balra. Közben most szabadon hagyta a fejét. Próbált visszaverni keményen egy csapottal Gálos, de hát Kovács továbbra is megy előre folyamatosan. Szólnak neki, hogy azért tegye fel ő is a kezét. Igen. Nincs már olyan erő ezekben a Gálos ütésekben. Ez is talált fejre, testre. Szépen kibe mozog Kovács. Oda megy, megsorozza, 2-3, visszalép belőle. Kezdődik utána előről, ugyanez. És már erőtlen is Gálos, tehát nincsenek válaszok. Már 10-re sincsen válasz. Tehát már erőtlen. Igen, folyamatosan ezt kérik tőle. Menjen oda, üsse meg 2-3-szor, lépjen ki. Egy perc van még hátra. Perc. Megújulás már nem lesz, gondolom. Gálostól biztos. Cruzitto továbbra is tapad, amikor oda... Könnyen lehet, hogy megint egy egyhangú pontozásos győzelmet láttunk. Hát az nem is kérdés, már csak a mértéke, hogy hát egyhangú, de hogy ezek 18-as menetek voltak, én azt gondolom Cruzitto javára. Nagyon nagy fölénnyel boxolt itt. Megint testre. És hát Veres Roland után egy olimpikont is sikerül legyőznie. Apukájában nagyon tudatosan építik a karriert. Iskola fontos, edzés fontos, úgyhogy... De szép volt. És itt a vége. És itt a vége, egy nagy ölelés. Ez egy komoly
Kovács Cruzito fölényt hozó mérkőzés volt. Még egyszer megölelik egymást a ring közepén. És igazából végig így boxolt itt az OB-n Cruzito. Közönség már megelőlegezi neki a győzelmet, de hát szerintem nem is vállal vele túl nagy kockázatot. Természetesen Kovács Cruzito a piros sarokban, a magyar bajnok.